Jó, ez kell egy intro, amit így be tudok vágni így hang nélkül, amit te helyet foglalsz, és akkor így jó lesz. Remélem a kutya nem fogja amúgy felborítani a tripodon. Ez egy dolog, hogy felborítja, csak nem menjen bele a tűzbe. Azt hiszem annyira nem buta. Nem, mármint, hogy a telefonon. Ja, oké. Ezt megbeszéltük. Na jó van. Hát szia Mátyás. Szevasz Dominik. Üdvözlök minden kedves és nem kedves hallgatót. Az utálatosokat is üdvözlök. Azokat főleg amúgy a 16-13 Klub Podcastban. Igazából technikailag ez a 4. rész, de a 3. részt azt, hát hogy mondjam, az sikerült, de nem a legjobban. Kicsit ilyen olyan ad-hoc módon sült a disznó, és azt mondjuk, hogy tudod mit, itt úgyis itt vagyunk, vegyünk már föl valamit, és azt mondjuk, nem tudtunk semmiről beszélgetni. Úgyhogy igazából minek rakjuk még, hogy most az, hogy ott ketten ülünk, és azért, hogy hát azért, ja. Ja, fú. Az ugyanarról beszélgettünk, mint az első 2 adásban végig. Ja. Szóval nem maradtatok le semmiről. Tehát technikailag ez a 3,5. epizód ugye a podcastnak. És igazából amit szeretnénk csinálni az, hogy egy közösséget akarunk teremteni férfiaknak, akik jobban akarnak lenni, és jobbak akarnak lenni fizikailag, mentálisan és lelkileg. És igazából ez a podcast ennek a dióhely verziója, hogy tüzet rakunk, időnk a tűz köré, beszélgetünk az élet nagy és kis témáiról, a road rage-ről, ahogy mindig beszélgettünk eddig. Yes. Ezt nem tudom elengedni. Azt nem tudom elengedni. Na igen, és akkor ezekről a témákról így megbeszéljük itt, és e köré hívunk minden hallgatót is, meg így mindenkit, például Mikit itt a mikrofon, és a mikrofon mögött, aki majd néha bele fog trollkodni, remélem. Légy szíves, ne jelentsétek fel a videót, meg a podcastet, hogyha olyat csinál a háttérben. Elengedtük a pórát, szóval nem tudom, a testvéredért majd felelősséget vállalsz. Na igen, amiért most itt vagyunk, Mátyás, az az, hogy a kedvenc Facebook csoportunkba beraktam már nem tudom hány hete egy posztot, amire érkezett több mint 300 komment, meg rengeteg reakció. Hát egy jó kérdés volt amúgy. Szóval ez megmozgatta az embereknek a fantáziát. Valakinek igen, valakitől kaptam ezeket a tipik bunkó kommenteket, azokat nagyon jót nevettem. De most, ja, ezzel nem lehet mit kezdeni. De attól függetlenül nagyon jó beszélgetések indultak el, és hogy nagyon jó volt látni azt, hogy az én kérdésem így megmozgatott egy csomó mindenkit, hogy elkezdett ezen a témán gondolkodni. És a téma az az, hogy mi az, amit egy férfinak 30 éves korára tudnia kell. Én nemrég töltöttem be a 30 évemet, már 2 alkalom. Én már régen. Te már régebb óta vagy fiatal. És ezért gondoltam, ez egy tök jó téma. Ez a beszélgetés igazából pont múlt heti közösségi tüzözésnek a témája volt, csak akkor nem vettük fel ezt az epizódot, mert mind a kettőnek elég sok dolga volt. De most itt vagyunk, és erről szeretnék veled beszélgetni, mint tapasztalt 30 éves. Oké. Szerintem felolvasok 1-2 kommentet. Jó. Kezdjük el. Amúgy hallod, nagyon sok pisis meg kakis komment érkezett. Mármint, hogy szobatisztának kell lenni 30 évesre? És ezeket így nem tudtam hova tenni, mert hogy van egy-kettő, aki egy ilyen nevetős emojit így mögére rakol. Nekem így a 10 éves koromban még így össze is hánytam magamat. Oké, de hogy... De ez... Na. Szóval... Szerintem kinőttünk, de... Igen, szóval a kommentek valaki... 2/10, azért ez volt. Szóval most így leszkinsatoltam egy csomó mindent. És, az valami kaja volt? Igen, megkérdezem majd tőled, hogy mi tapasztalt 30 éves. Ez majd kicsit később lesz az epizódban. Maradjatok itt, és megtudjátok, hogy mi ez. És viszont érkeztek nagyon érdekes kommentek is, és most nem igazán sikerült kiválogatnom az összeset, szóval ezt így össze fogom vágni, jó. Mert csináltam vagy 40 screenshotot, így össze-vissza, de valamit megnézzünk. Az első ilyen komment, ami így feljött nekem, ez az, hogy a te életedért te felelsz, ha szar a te hibád, old meg. Ehhez így mit szólsz? Valamennyire értem. Fia, a komment első rész, hogy a te életedért te felelsz, ez nagyon
Igen, ezzel teljesen egyetértek, hogy 30 éves korára az ember eljut oda, hogyha valamit el akar érni az életbe, azért ő neki kell fölállni a székből, és csinálni érte valamit. Igen. Nagyon fontos az, hogy a döntéseidet tudj felelősséget vonni, hogy milyen szokásaid vannak, miben hiszel, és nem másokat hibáztatni a legtöbb dologért. És amúgy ez volt a kommenteknek a legnagyobb része, hogy a felelősséget vállalni a döntéseinkért, a cselekedeteinkért, és annak vállalni a következményét. Ez tök jó, akkor szerintem egy teljesen érett társadalomban vagyunk, hogyha a kommenteknek ez volt a nagy része. Amúgy igen, és amúgy ezen én is meglepődtem, mert hogy amúgy csomót beszélgettünk erről amúgy legutóbb is a srácokkal a tűz körül, hogy hogy felelősséggel tartozol nagyon sok dolog iránt. Először is magad iránt, a saját egészségedért például. Igen. És ezután felelősséggel tartozol úgy a magad körül lévő emberekért, a barátaidkért, a testvéredért, aki most nem tudom, mit fog csinálni. Nem tudom most, hogy mász. Remélem harapja meg a kutya. Na igen, és hogy és az a komment volt egy kicsit lejjebb, hogy most vállalni a felelősséget a következményekért is. És hogy nem rossz dolog rossz döntést hozni, de hogy a felelősséggel mit kezdesz, az már egy másik kérdés. Meg szerintem az kicsit az is ebbe benne van, hogy azt megérteni, hogy ez dobta a gép. Igen. Ebből kell valamit csinálni. Szóval nyilván nem mindannyian ugyanonnan indulunk, és ezzel nincsen semmi baj, de az, hogy az a szint, honnan indultunk, hogy abból kell valamit kihozni. Igen, és az, hogy mit hozol ki belőle, az is számít, hogy mit tanulsz. Amúgy nyilván hozzátehetjük, hogy a szülői minták amúgy itt fontosak, de nem mindenki kap jó szülői mintát, nem mindenkinek vannak ott a szülei. És akkor itt kezdődik a te felelősséged, hogy te most tovább tanulsz, te most dolgozol, 30 éves korod előtt, vagy akár 30 éves korod után, hogy még mit tanulsz. Mert az már kihívás szerintem, hogy én elvégeztem az egyetemet, emlékszem, és így volt egy gondolom, hogy ezt többet én nem akarom csinálni. És aztán egyre több minden kezdett el érdekelni, és most már úgy gondolom, hogy, és ez a másik komment, ami legtöbb ilyen érkezett, és nem a legtöbb, ezt most mindig fogom mondani, de hogy sok ilyen komment érkezett, hogy a tudásba nagyon érdemes befektetni. Pénzt, időt, energiát, mert azt nem lehet elvenni tőled. Talán inkább, nem tudom, én ezt úgy mondanám, hogy tapasztalatot szerezni. Igen. És amúgy... Nekem vannak kicsit olyan ismerőseim, akik ilyen már a 60 körül vannak, és még mindig még egy diplomát meg akarnak szerezni. És így meglátni azokat a helyzeteket, amiben én még teljesen kezdő vagyok, mit tudom én, festeni én még nem tudok. És akkor azt mondom, hogy jó, akkor inkább elmegyek egy ilyen workshopra, és akkor megtanulom, hogyha ez engem érdekel. De hogy azzal a tudással mit kezdesz, visszakanyarodhatunk ide, hogy az is a te felelősséged már, hogy most akkor így befizettem egy tanfolyamot, és mit tudom én, jó pár százezer forintomat elköltöttem, de hogy azt sosem fogom használni ugyanúgy. Igen. Vagy akkor nyitsz egy vállalkozás, vagy elkezdesz dolgozni festőként valakinek, és ez is megint tőled függ, hogy a felelősséget hogy vállalod ezért. Másik ilyen, hogy pénzzel bánni. Basszus, az nagyon nehéz. Ezért 30-ra, szerintem én a 40-et karcolom alulról, de abban nekem is nagyon nagy fejlődési lehetőségeim vannak, mondjuk így szépen. Szóval ez szerintem nagyon sokat számít, hogy ki mit hoz otthonról, hogy mi az a szülői minta. Igen, ezért fontos, hogy mint szülő, meg tudod is a gyerekedet amúgy a pénzzel bánni. Hallod, én nagyon sokat videójátékoztam már életemben, és a pénzzel való bánás szerintem azokból tanult, de meg kívül amikor van ilyen cheat code, tudod, amit beírsz, hogy végtelen pénzed van. Ha valaki tudja ezt, akkor légy szíves, írjátok meg kommentben, szükségem lenne rá. De hogy igen, hogy az a maga a gazdálkodás, hogy nemrég olvastam egy ilyen
kommentet, egy idézetet, hogy ha valamit nem tudsz megvenni kétszer, akkor nincs igazán rá pénzed. És hogy most megint bele, ki. hogy mondjuk akarsz venni egy új autót. Ez tök jó, mert én most csúsztam le megint egy nagyon jó autótól, és hogy megint nagyon csalódott vagyok, hogy nem tudtam azt a Corollát megvenni. Na mindegy. De a lényeg az, hogy hogy ugye nem volt rá pénzem tulajdonképpen, és hogyha össze is tudtam volna kapargatni azt a pénzt, akkor nem tudtam volna még, nem lett volna maradék félretett pénzed, és akkor így már mínuszba mész le. Igen. És hogy nyilván van olyan ember, aki fizetésre él, és ez most egy más élethelyzet. De mondjuk ez, hogy akarok venni egy autót, de hogy utána még mi lesz, hogy ezt az autót amúgy le kell vizsgáztatni, meg kell amúgy tankolni a kocsit, és az most úgy elég izgalmas egy téma. Meg ilyenkor mindig azonnal előjön valami probléma az autóval, ami eddig ugye nem tudott róla senki, meg ilyesmi. És hogy ezekbe amúgy bele lehet bukni, hogy rá tudod költeni a kocsinak az árát megint egy olyan kocsira, ha nem figyelsz oda. Az, hogy nem tudsz valamit megvenni kétszer, az az, hogy nincs tartalékod utána azzal mondjuk az autóval bánni. Aha, értem. És akkor az egy felelős döntése, hogy az összes maradék pénzedet fölteszed valamire. Na de ez egy felelősség, hogy hogyan tudsz gazdálkodni a pénzeddel. Na de ez is a pénzzel való bánás része, hogy mit csinálsz azzal a pénzzel, amid úgy van, hogy lekötöd, elköltöd valamire. Mert szerintem abban meg tudunk egyezni, hogy így az nem egy felelős dolog, ha csak úgy szórod a pénzt mindenhova. Nem, meg szerintem nyilván az, aki ilyen jött egy kis pénz, és akkor rögtön designer cuccok, akkor az nem egy felelős pénzzel való bánás. És nem azt mondom, hogy ne legyen senkinek márkás cucca. Nyilván jobb minőségű is, de nem ezen van a hangsúly. És van egy ilyen komment emellé, ez így ehhez tartozik, hogy a pénzben nincs barátság. Szerinted ez mit jelenthet? Szerintem ez sokszor hallottam már, hogy így kölcsön kérsz valakitől, mit tudom én, valamennyi pénzt, és akkor eljön az, hogy megbeszéltük azt, hogy mondjuk 23-ig adod vissza, és akkor te még nem akarod visszaadni. Na figyelj, ez tetszett nekem az egyik legjobban, ez a komment. Figyelj, azt írja, hogy csak annyit kell tudjon, hogy a felesége nem az anyja, és az anyja nem a felesége. Nyilván most ez a házas férfiakról szól, hogy az anyja, vagy még felolvasom megint, szóval egy 30 éves férfiak azt kell tudnia, hogy a felesége az nem az anyja, és az anyja nem a felesége. Mit feltételez? Azt, hogy elvárod, most mondjuk ez a személy, vagy valaki, te, most ha itt ülsz már mellett, elvárod azt az asszonytól otthon, hogy rád főzzön, mosson, takarítson, mint egy gyerekre, aki ugye nem képes magát eltartani, és most Miklós elállta. Miklós, nincsen fényünk. Gyere, nyugodtan ide. De mit akartam mondani? Hogy elvárod a feleségettől, hogy főzzön, mosson, takarítson rád, lásson el téged, és hogy ő felelős mindenért, ami körülötted van, mint egy gyerekre. Mert hogy egy gyerek, ugye ezt várja el az ő szüleitől, igen. Az főleg az édesanyjától, hogy ő főz, ő mos, ő takarít, igen. Ő rak rendet nagyon sokat. Egyszer akartam csinálni egy ilyen TikTokot, hogy a súlyokról össze-vissza volt rakva a terem, és nagyon felidegesített, és akartam csinálni egy ilyen TikTokot, amit végül nem raktam ki, hogy látom, hogy ki után takarított fel az anyukája meg a felesége otthon. Ha? Na ez, és akkor elvárod, ez a mentalitás, hogy egy másik személytől, hogy egyrészt, hogy mindenét feláldoz érted, és akkor nem számít a másik, mit gondol, hogy ő fáradt-e. Hogy a feleségedet nem egy egyenlő személynek kezeled, hanem hogy ő áldozzon fel mindent, te érted. És a másik része, az pedig az, hogy az édesanyádról, a családról le is tudsz szakadni. Aha. Hogy azt elengedni. Mert hogy a feleségedhez ragaszkodj, de viszont a családottól után már megházasodtál, őket engedd el annyira, hogy neked már egy új családod van, ami a sajátod, ami a te feleséged, a te gyerkeiddel van. És nyilván, de nem várhatod el a feleségettől azt, hogy mindent megtegyen neked, érted? Úgy, hogy te nem segítesz se mosni, se takarítani,
se ilyenek. Ja, ez így valid. Ezzel egyetértek. És nagyon sok amúgy nincsenek ezzel így. Én nagyon sok emberrel találkozom, sok apukával találkozom az iskolában. Se kép, se hang, hogy így a gyerekkel mi van. Azt tudok, hogy tudja, hogy én vagyok az osztályfőnök, tudod. És hogy már mindent a feleség tud. Mert amúgy az a legviccesebb, hogy a legtöbbet kommunikálni az anyukákkal szoktam, mint pedagógus. Nem azért, mert velük van kedvem kommunikálni, hanem azért, mert ők azok, akik a gyerekért ugye a felelősséget vállalják főleg. Igen. És akkor az apuka meg egy kicsit felemeli a kezét ebben az egészben. És voltak olyan apukák, akikkel így dolgoztam már, akik mindent csináltak, ami az iskolához kapcsolódik, akik vállalták a gyerekért a felelősséget, aki a házit hozta, vitte a gyerekeket és ilyenek, és ebből amúgy nagyon kevés van. És azoknál a gyerekeknél látszott is amúgy az ő viselkedésük, hogy apa mennyit törődik velünk. És hogy nem anya csinál mindent. Mert hogy amúgy nagyon vicces, hogy etika órán van az tipikus dolog, hogy házi munka. Nagyon szeretünk erről beszélgetni. És akkor így van az a tipikus gyerek kategória az én sulimban, hogy ja, a takarító nem megcsinál mindent. Én rendet rakni. Nem. És akkor ezeknek a gyerekeknek szoktam én mindig mondani, hogy nem otthon vagy, itt rendet tartunk az osztályban. És akkor így néznek, hogy volt merszed? Ja, nálunk ez úgy van, hogy ugye mi csak hétvégén nézünk tévét, mármint hogy a gyerekek. Én azért bekapcsolom esténként. Bűnös ember vagyok, igen. De most már azt is ahhoz kötöttük, hogy ha rend van a szobába, akkor lehet tévét nézni. És ez egyébként olyan motiváló erő, hogy most már hétközben is inkább odafigyelnek rá, hogy ne csináljanak rendetlenséget, mert akkor pénteken nem kell annyi időt rendrakással tölteni, és akkor lehet, hogy pénteken már nézhetnek mesét. Mekkora jó vagy. Hát nem tudom, hogy jó vagyok, de ez neked nagyon tetszik. Nem, mert... hogy most már rend van a szobákban. Én szóval annyira nincsen rendben. Nálam nincs ilyen. Jó, de te tudod, becsukod azt nem kell. Igen. Aztán meghallgatja a fiad ezt a podcastot, és apa, te szobád? Na jó. Most jön a nagy pillanat. Figyelj, ez a komment. Slambucot főzni. Hogy te, mint tapasztalt 30 éves, ez mi? Ez ilyen puliszka? Az ilyen szalonnás tészta. Szalonnás krumplis tészta. És az jó dolog. Én voltam egy ilyen nyári táborba, és akkor ezen ment a beszélgetés, hogy egy jó slambucot. És ezt ilyen hajdúböszörmények mondták. Persze. És én meg néztem ott, pesti gyerek, mi az a slambuc? És egyébként van egy a séf srác, YouTube-on az a neve, hogy nem főzök jobban, mint te. És ő utána ment, és slambucot megtanult főzni Bográcsba. Azóta meg akarom kóstolni, de még nem sikerült. A kedvenc kommentem. Ma van nőnap, hogy ugye nyilván akkor abban az időben tettem ki, és hogy valaki ezt így odaírt, hogy amúgy figyeljetek erre oda. Amúgy ez fontos. Szülinapokat, névnapokat, az ilyen eseményeket, hogy nőnap, igen, meg az ilyesmi. Anyák napja, születésnapok, évfordulók. És a legjobb pro tip ezzel kapcsolatban, hogy mindent írj föl egy Google kalendáriumba, vagy bárhova írt föl, és akkor egy nappal legalább hamarabb emlékeztessen a telefon. És akkor így nem tudsz veszíteni ezzel technológia. Ezt már megoldotta. Ennyi. Deriválás. Én szerintem mióta befejeztem a gimnáziumot, nem használtam a Pitagorasz tételt, a Thales tételt, pedig tanár vagyok. Én még egyetemen tanultam, mert én kétféle matekot még csináltam, és ott volt deriválás, integrálás, de ennyi. Tetszeni fog, sörfőzést otthon. Te főztél már sört, nem? Főztetek sört, nem? Én főztem sört egy időben elég sokat, olyan havonta egyet. És egyébként ez teljesen, ez rohadt jó experience. De nem tudom, hogy ezt a 30 éves korára az emberek miért kellene
ez miért elvárás? Szerintem ez egy tök jó dolog, és menjetek el, vannak erre workshopok, és tök jó. Meg az az érzés, hogy ezt én csináltam. De én ezt nem tenném be az elvárás szintre. Nyakkendőt kötni. Ez valid. Emlékszem, a mostani iskolámban ugye ezt így jobban nézik, hogy nyakkendőkötés, és emlékszem, hogy volt egy kollégám, amivel ketten leültünk az ő nagyon pici irodájába, szóval nagyjából akkora volt az iroda, hogy így, hát nagyjából olyan hosszú volt, mint a két karom, és akkor így leraktuk a telefonomat, így, az asztalára, és együtt néztük meg azt a 16 éves YouTube videót, a két tanítja, hogy hogyan kell izét kötni. Akkor ott megtanultam, és azóta tudom. És így aznak nagyon örülök. Én nekem az apósomtól ezt meg kellett kérdezni. És az nagyon megalázó volt. Az apóstól. Igen. Értem. Ezt így, ahogy screenshotolgattam le a kommenteket, kezdtem el elgondolkodni ezen. Azt hittem az elején, hogy ez egy bunkó komment, mert 3-szor is olvastam ezt, hogy meg kell tanulni nem feltenni hülye kérdéseket. És akkor most ezt nem tudtam értelmezni, hogy ez most nekem beszólás, hogy ez egy hülye kérdés, amit én tettem föl, Aha. vagy hogy ez egy olyan dolog, amit úgy meg kéne tanulni, hogy nem feltenni hülye kérdéseket. Mert a másik opcióban úgy egyet tudnék érteni. Igen. Nyilván vannak dolgok, amiket így meg kell kérdezni, meg amit segítséget kell kérni. A másik ilyen, hogy megtanulni segítséget kérni. Szóval segítséget nagyon nehéz amúgy szerintem így kérni. Főleg, hogyha az embernek nagyon nagy a büszkesége, meg az önbecsülése. És az van mindenek előtt. Mert akkor inkább elvágod a lábad a fűrésszel, vagy beleállítod a szöget a kezedbe, megcsap a villany, amikor az áramot szereled a lakásban, mint hogy segítséget kérni. De szerintem ebben a kérdésben más van. Te mit látsz bele? Az, hogy megtanulni nem hülye kérdést feltenni. Szerintem a segítségkérés az nem hülye kérés. Tehát hozzám oda jönne valamelyik haverom, hogy figyelj, nekem problémát okoz az alkohol, és beszéljünk már róla. Tegyük fel egy ilyen verziót, akkor nem mondanám, hogy hülye gyerek, hülye kérdést nem kell föltenni. Nyilván, szerintem ez nem arra megy, szóval a segítségkérés az nem hülye kérdés. Hogy mielőtt kimondanák, azelőtt átgondolják. Szóval szerintem csak ennyi lenne, hogy mielőtt kimondod, azért pörgesd át az agyadon, hogy ennek van valid alapja, vagy ez full baromság, és akkor utána tedd fel. És erre jönnek majd a kommentek, hogy ja, neked is az kér. Bárcsak a legtöbb kommentet ezt elolvasta volna. Például az, aki azt írta oda, hogy mindent. Oké. Hálaadás. Ez tetszik. Nem, ez a hálaadás szerintem, mert az szerintem még a legelső kérdéshez kapcsolódik, hogy felelősséget vállalni azért, amit teszek, meg amit nem teszek. És ennek a kiegészítése az, hogy hálát adni azért, amit megkaptam. Mert szerintem azért lehet hálát adni igazán, amiért én nem dolgoztam meg egyáltalán. Igen, és az kicsit az, hogy nem mindent veszel úgy készpénznek. Hogy nem elvárod, hogy minden, ami van körülötted, az te megérdemled. Nagyon sok mindent amúgy nem érdemlünk meg, és mégis így a miénk. Akár jóról, akár rosszról van szó. Igen. De hogy igen, hogy a hálaadás az egy... Ezért menő ez az amerikai szokás, ez a hálaadás. Hogy leültek, és legalább egyszer az életben végiggondolt, hogy te miért vagy hálás. Mert hogy ugye nem mindenkinek van milliót fizető munkája, nem mindenkinek van gyönyörű háza, nem mindenkinek van amúgy jól szerető párkapcsolata. Igen. És nem mindenkire kezd el esni most az eső. Bár hallod, én most nagyon örülök, hogy esik az eső, mert hogy ezt a földet meg kéne locsolni. Szóval én hálás vagyok, de aztán meglátjuk, hogy mi lesz az eső. Akkor te mit mondanál? Mi az a pár dolog, amit egy férfinak 30 éves dorárat korára? Szerintem ezek közül a kommentek közül én az első és az utolsót, nem tudom, hogy így volt a tervezve, de ez a kettő nekem nagyon tetszik. Az, hogy felelősséget vállalni azért, amit teszek, amit elérek, amit nem teszek meg, és felismerni azt a helyzetet, amiért én nem tettem semmit,
és hálát adni azért a helyzetért, ami bekerültem, és megtalálni benne a jót, amiért hálás tudok lenni. Mert mindenki hálás tud lenni valamiért, olyan nincs, hogy mindenkinek az élete, majd hogy olyan nincs, hogy valakinek az életében minden szar. Szóval valami jó csak van, és ezt meg kell találni, és azért hálásnak lehet lenni, és ezért nagyon jó hálás lenni. Ez erős volt. Én azt mondanám, hogy a pénzzel bánni, Aha. az fontos szerintem. Megtanulni, vagy befektetni, vagy nem elkölteni, vagy az értékrendedet helyre tenni e körül, hogy mi az, amire érdemes pénzt költeni, mi az, amire nem érdemes pénzt költeni, és ezzel felelősséggel bánni. A másik az amit egy kicsit többet beszélgettünk, az, hogy a feleséged az nem az édesanyád, és hogy ne várd el másoktól azt, hogy ellássanak téged, meg hogy kiszolgáljanak téged, vagy magyarán önállónak lenni. Ez most egy új gondolat, mert hogy ezt nem akartam beszélni, de ez az önállóság. Szerintem nagyon fontos, hogy nem másokra támaszkodni, hanem hogy meg tudj élni a magad lábán. Igen. A pénzeddel, hálaadással, a döntéseiddel, hogy ne kelljen mindig egy harmadik személy, vagy hát inkább egy második személy ahhoz, hogy te egy döntést meg akarj hozni, vagy éppen valaki, akire rá tudod kenni a saját döntéseidet. Szóval önállónak lenni minden szempontból. Szerintem ez egy erős volt. Aha. Ezt már megoszthatjuk szerintem az interneten. Az előzőből ma talán majd egy-két ilyen részt kivágok és fölrakom TikTokra. Tehát köszi szépen, hogy meghallgattátok ezt az epizódot. Kövessetek be minket YouTube-on, Spotify-on is lehet hallgatni minket, meg most már videóformátumban is fel tudom oda tölteni. Kövessetek be TikTokon, Instagramon, és ha szeretnétek része lenni ennek a közösségnek, akkor vegyétek föl velünk a kapcsolatot, és írjatok. A videók alá megosztom ezt a linket, ahol az elérhetőségeink vannak, és vegyétek fel a kapcsolatot, és meghívunk titeket is erre a beszélgetésre, hogy itt egy fél óra múlva érkeznek a srácok, és hogy onnan folytatjuk tovább. Köszönöm azt, hogy itt voltál, Mátyás, és legközelebb találkozunk. Sziasztok! Sziasztok! Legyetek férfiak, és legyetek erősek!